Ismét köszöntöm Önöket az éjféli randevú stúdiójából. Nos, ez egy elképesztő produkció volt, kedves Márton. Felmerül a kérdés, hogy maga miért nem foglalkozik hivatásosan zenével, mint ahogy azt a pártfogoltjai teszik, a Fat Phoenix. No de hogyan is kerültek össze? Ha jól tudom, egy Balatonfüredű művelődési házban talált rájuk. Mi? Ott és akkor megszületett a nagy csapat. Ön és a Fat Phoenix. De tényleg, árulja már el, miért nem zenél maga is? Talán nem volt elég kitartó hozzá. De. Akkor mégis miért? Talán nem találták magát elég tehetségesnek. Isten bassza, ez